Utána 6 hónapot alszik, amíg emészt. Afterwards, it sleeps for 6 months while it digests. Sokat gondolkodtam a dzsungel kalandjain. I thought a lot about the adventures of the jungle. Végül egy színes ceruzával megrajzoltam az első rajzomat. Finally, I drew my first drawing with a colored pencil. Megmutattam a felnőtteknek, és megkérdeztem. Féltek tőle. I showed it to the adults and asked, "Are you afraid of it?" Utána 6 hónapot alszik, amíg emészt. Afterwards, it sleeps for 6 months while it digests. Sokat gondolkodtam a dzsungel kalandjain. I thought a lot about the adventures of the jungle. Végül egy színes ceruzával megrajzoltam az első rajzomat. Finally, I drew my first drawing with a colored pencil. Megmutattam a felnőtteknek, és megkérdeztem. Féltek tőle? I showed it to the adults and asked, "Are you afraid of it?"